Olvasom Istennek igét a Bibliaolvasó kalauz által már a kijelölt részből. A Lukács által írt evangélium 19. részének 19-ről 40-ig terjedő verseiből. Jézus siratja Jeruzsálemet. Amikor közelebb ért és meglátta a várost, megsiratta és így szólt. Bárcsak felismerted volna ezen a napon te is a békességre vezető utat, de most már el van rejtve a szemed elől. Mert jönnek majd rád napok, amikor ellenségeid ostromfalat emelnek körülötted, körülzárnak és mindenfelől szorongatnak. Földre tipornak téged és fiaidat, akik falaid között laknak, és kőkövön nem marad benned, mert nem ismerted fel meglátogatásod idejét. Most pedig hallgassuk meg a Zsoltáros szavait. 13. Zsoltár, Dávid Zsoltára. Meddig tart ez, Uram? Végképp megfeledkezzél rólam? Meddig rejted el orcádat előlem? Meddig kell magamban tanakodnom és bánkodnom szívemben naponként? Meddig kerekedhet fölém ellenségem? Tekints rám, hallgass meg, Uram Istenem! Tarts meg szemem ragyogását, ne jöjjön rám halálos álom. Ne mondhassa ellenségem, végeztem vele, ne újonghassanak ellenfeleim, hogy ingadozom. Mert én hűségedben bízom, szívből újongok, hogy megsegítesz. Éneklek az Úrnak, mert jót tett velem.